You are my warm place. You are my matchstrike, set me ablaze. I wish we could stay, but I got other demons I need to face. You left me with a heavy heart. I'm colder than the day you met me in the dark. I feel the air around me as it starts to move. I realize I never had that much to lose. Show me you can be more than just my enemy. One day you and me, we can live our fantasies. I want to believe we can rule the galaxy. Move on from insanity, we can live our fantasies. Strike, set me ablaze. I wish we could stay, but I got other demons I need to face. You left me with a heavy heart. I'm colder than the day you met me in the dark. I feel the air around me as it starts to move. I realize I never had that much to lose. Show me you can be more than just my enemy. One day you and me, we can live our fantasies. I want to believe we can rule the galaxy. Move on from insanity, we can live our fantasies. SimSport TV, Magyarország egyetlen szimulátoros televíziója. Jó estét, jó szórakozást kívánok minden kedves tévénézőknek! Hamarosan következik az ASK Melbourne-i második futama ebben a szezonban. Kis meglepetéssel is szolgálunk, hogy kezdjek ezzel. Szakkommentál nálunk ma este Kova. Üdvözöllek Kova a stúdióban. Én is üdvözlök mindenkit, elsősorban titeket és a kedves nézőt.
és természetesen akinek a búgó hangját nagyon várjátok, az pedig Beast, szervusz Beast, biztos itt van velünk. Sziasztok, én is köszöntelek benneteket sok szeretettel ezen a szerda esti napon. Meglátjuk, hogy milyen futammal szolgál nekünk ezen az estén az ASK bajnokságában. Mezőny, ha jól tudom, elég sokan részt vettek ezen a versenyen. Hát te nézed a táblázatokat, úgyhogy ma én tudom, hogy mennyien. Én pontosan tudom, hogy összesen 20-an vettek részt, 21-en vettek részt ezen a versenyen. Ugye elég népes a mezőny. Amiről én először szeretnék beszélni az, hogy ugye a nézőink már tudhatják, hogy ennek a bajnokságnak az egyik jellegzetessége, hogy a csapatok folyamatosan fejleszthetik az autóikat. Hát meg is történt az első fejlesztési csomag, ami kikerült, és egy pár csapat már élt is ezzel a lehetőséggel, fejlesztett. Például a Golden Arrow fejlesztett gumit, a Happy Band fejlesztett gumit és aero, a Monster Racing fejlesztett gumit és aerót, a WCRC Goldwings gumit fejlesztett, a Hooters aerót és az M&M's Racing pedig gumit. Tehát már jó pár csapat nekivágott a fejlesztésnek, ugye volt annyi kreditjük, hogy tudtak fejleszteni, meglátjuk, hogy majd ez a futamon mit fog nekik hozni. És hát ahogy nézem a szabad edzések hotlapszát, 28-an gyakoroltak a pályán, és Kovács Ádám volt az, aki a leggyorsabb helyen pedig Panek Bence. Ennyi előjáróban a előzetesként. Igen, és pont elrontottam, és pont nem hallatszódott, csak a harmadik helyezett. Akkor most mondjam el még egyszer? Nem kell. Közben megmutatom a rajtrácsot, meg van nekünk képekben is a szokásos módon, ahogy szokott lenni. Közben egy picit visszhangzok, azt hallottam én, majd megpróbálom közben orvosolni. Közben látjuk Zsupanek Bencének a leggyorsabb köridejét. A második időmérőben ő szeret. Igen, mert ugye két időmérő van. Először mindenki megy üres tankossal, majd a második időmérőre csak a 10 leggyorsabb pilóta mehet ki. De Kova, erősíts meg, hogy valóban jól tudom a szabályokat. Hát természetesen jól tudod a szabályokat, baj is lenne, hogyha nem tudnád jól, mivel csapatfőnök vagy. Tehát az első részt az ugye egy 15 perces időmérő kvalifikáció, amivel a versenyzők azt döntik el, hogy az első 10-ben ki fog rajtolni. Hát ez természetesen, ahogy te is mondtad, ez egy üres tankos rész, és utána jön egy második rész, a Q2, amivel már versenyre megtankolt autóval mennek ki a pilóták. Itt most a Parc Fermé többi szabályait nem alkalmaztuk, tehát lehet cserélni a gumikat az időmérő és a futam között. Egyedül azt nem engedjük meg, hogy kilépjenek a játékból és közben, tehát a warm-up alatt közben cseréljék, tehát a vonalas gumiról nem térhetnek át a sima gumira. Ezt nem engedjük meg, de a többi természetesen minden engedélyezve van. Akkor szerintem minden fontos információ elhangzott a bevezetőben. Szerintem lássunk neki a futamnak. 43 kört fognak a versenyzők menni ezen a szép pályán. Igen, de előtte még egy kis PH érték következik, és utána jön a futam. Ne menjetek messzire. SimSport TV. SimSport TV. Magyarország vezető szimulátoros tévéje. Sziasztok, ahogy ígértük, megérkeztünk a futammal, hamarosan állnak ki a rajtrácsra a versenyzők, és megkezdődik a verseny. A hány körös futam is pontosan bíztat? 43. 43 körös futam, és most kivételesen 3-an fogunk itt nektek össze-vissza beszélni ez alatt a Melbourne-i futam alatt, ugyanis itt ül Kova is. Nem.
Még egyszer köszöntünk téged, Kova, mint szakkommentátor, és hát azért van neked még egy másik funkciód is itt az ASK-ban, mégpedig Len, te vagy a liga vezetője. Yeah. Hát igen, én vagyok a ligának az egyik vezetője, tehát azt azért tegyük hozzá. De igazándiból a mindennapos ügyeket én intézem. Admirálnak ugye elég egyéb elfoglaltságai miatt csak a nagyobb horderejű ügyek beleszólására van ideje. És ugye hát kaptunk egy új admint is, aki majd a mindennapi ügyekben majd bele fog szólni, ez Hammer Bálint, aki ugye bár most a bajnoki címért is fog küzdeni. Nagyon nagy eséllyel, én azt gondolom. Azt még várjuk ki, mert azért még nagyon az elején van ez a bajnokság, tehát itt bármi történhet. Ugye láthattuk az előző futamon azt a fiaskót, hogy a Ferrarinak egy kicsit nem sikerült a féket jól beállítania, tehát milyen voltak nekik. És nem is Ferrari, hülyeséget beszélek, csak ahhoz hasonló festése van ennek az autónak, és hogyha jól tudom, akkor ők a Golden Arrows csapat két pilótája, mind a Hammer Bálint, mind pedig Nyilas László picit panaszkodott arra, hogy a fékek túlzottan elkoptak Monzában. Igen, és nem csak ők panaszkodtak, hanem a Memphis SSTV team egyik pilótája ki is állt emiatt a fék problémák miatt. A visszatérő Major Roland, ugye aki kétszeres bajnok nálunk az ASK berkein belül, most visszatért erre a bajnokságra a Memphis csapat színeiben, és hát majd meglátjuk, hogy fog teljesíteni. De hát az első futamot azt föl kellett adni a fék problémák miatt. Szerintem sok versenyzőnek volt vele gondja ezzel a fék problémával. Nekem is az egyik pilótám jelezte, hogy a végére, hogy nagyon-nagyon elkopott a fékje, bár nem kellett föladni a futamot, és elég jó helyen is hozta be az autóját. De tényleg figyelni kell a fékekre is. Hát azért Forma 1, hogy mindenre figyelni kelljen. Ahogy látom, lassan föl is állnak a rajtrácsra a versenyzők, és hamarosan elindul a Burnley futam. Ugye nagyon szép számmal jeleskedtek a Melbourne-i futamon, ezt nagyon öröm volt nézni. Mint adminak. És elkezdenek kigyulladni a piros lámpák, és ahogy elalszanak, elindul a futam, és el is indult a teljes mezőny. Na nézzük az első kanyart, azért ez egy kicsit necces szokott lenni, úgy látom Hami nem tudja Zsupit megtámadni, és eljön-e a mezőny? Eljön a teljes mezőny. Úgy láttam, hogy eljött az a teljes mezőny. Legalábbis az első három, és aztán a 4., 5., 6. helyen látok kis tömörülést. Illetve Hammer Bálintot támadja Kovács Ádám. Egyelőre megvan mindenki. Igen, minden probléma nélkül sikerült eljönni a teljes mezőnynek, tehát nem volt semmilyen ütközés vagy baleset. Zsupi egy picit meglépett Hamitól, ami viszont nem tud. Kovács Ádám itt van a nyakán. Zsupi úgy döntött, hogy ő itt az első métereken eldönti ezt a dolgot. Igen, Zsupi tipikusan az a pilóta, aki hát próbálja eldönteni a dolgokat, nem mindig sikerül neki, ezért nagyon sokszor bosszankodik, de hogyha valamikor elkapja a fonalat, akkor nagyon gyors tud lenni. És hát a két üldözője, Hammer Bálint és Kovács Ádám, akik most itt a célegyenesben, ha jól látom, akkor egymással viaskodnak. Igen, Kovács Ádám kibújt, és megvan féktávon, Hami. Kovács Ádám átvette a második helyet. Hát nem lehet nyugodt, mert Hammer Bálint itt visszatámadhat ennél a féktávnál. Ugye ez egy ominózus előzési pont, de nem támadott vissza. Nem volt túl közel a Golden Arrows a Monster Racing Teamhez. És ugye ők hárman nagyon jó barátok is, tehát azért ismerik a másik vezetési stílusát.
úgyhogy figyelni fognak egymásra, ez már az előző futamon is látszott. Ugye Jecs Miklóst sem kell elfelejteni, a Hooters Racing másik pilótáját, aki ott van a 4. helyen, és mindenképpen veszélyes lehet a Hammer Kovács kettősre, hogyha valamelyikük hibázik, akkor ő természetesen rögtön ki fogja ezt használni. És úgy látom, hogy még a középmezőnyben A középmezőnyben is Györfi, nagy csata Kovács, van. Benjamin és Deák Roland trió alakult ki a 8-9-10. helyen. Igen, itt van a 8. Deák Roland, most egy picit meglógott Kovács Benjamintől, de az előbb Györfivel össze is értek. Nyilas, lássuk Nyilas. csak, hogy mennyire nézelődik Györfi mögött. Ötte pedig ott láttam a VCRC versenyzőjét, Farkas Dávidot, aki szintén nézelődik. Én Bár a megmondom, nyakában ott van Balog Imre. megmondom őszintén, nyíl nekem egy pici csalódás, de hogy vagy ezzel, Kova? Nyíltal én sokkal többre számítottam már az elejétől ennek a szezonnak. Hát igen, tehát én is konkrétan kimondtad azt, amire én is gondoltam. Én inkább nem csalódottság, én inkább meglepetést érzek, hogy Nyíl ennyire rosszul szerepel, bár ez betudható annak is, hogy olyan sok tesztkört azért nem fut. És eddig nem szerencsésen jöttek ki a futamok Nyíl számára, úgyhogy a Monzai sem volt egy olyan feledhetetlen futam, és most is a 11. helyen van. Úgyhogy lehet, hogy a lépés sem jön ki neki, meg az is közrejátszik, közben Györfivel összeütközött egy pillanatra. Ott le akart gyorsan vágni a kanyart, és megkapja a háta mögé Farkas. Igen, nagyon nagy vonat van itt, ők 3-an vannak, és utána a másik VCRC-s autó is tartja fölfelé a mezőnyt, úgyhogy a 2 Goldwings az nem szerepel valami jól. És 2 helyet vissza is esett Nyilas. Ott látom, Nyíl előtt van. Balog Imrét látom, nagyon laggol Balog. Közben úgy látom, hogy Csicsári József pedig már föl is adta a küzdelmet, kint áll a boxban. Hát ez nem tartott sokáig. Melbourne-i futam az ő részére. 4. körben vagyunk. És ez a 3-as van. Az eleje a mezőnynek szétszélet, Zsupi 1,5 másodpercre van Kovács Ádámtól, és Hamisa tudja tartani Kovácsnak a tempóját, bár azért lehet ez némi taktika a fékekkel való Illetve gumi taktika is, pont ezt szerettem volna tőled, Kova, megkérdezni, hogy hogyan terveztétek ti a futamot gumi szempontjából. Hát mi úgy terveztük, én sehogy nem terveztem konkrétan, mert nekem Admi a futam előtt 2 órával szólt, hogy be kéne ugrani, mert Majorról nem jön. Én ugye egy ilyen tesztpilóta jelleggel vagyok itt a Memphisnél, közben Balog Imre nagyon-nagyon közel van Farkas Dávidhoz. Úgyhogy vonalógó mellett azért még ezt is... fordulnak, na az egyenesen. Az egyenesbe melyik autó tud majd az S kombinációba jól kijönni, és Nyíl is bújik ám ott. Balog azért egy picit veszélyesen laggol, de megoldották. Úgy látom, hogy Nyíl az, aki megint egy helyet hátrébb esett. Bordász Szabolcs megérkezett, most már itt 4-en vannak. Bordász Szabolcs az imént volt kint a box utcában, úgyhogy ő most friss gumikon van, úgyhogy ez lehet a gyorsaságának a kulcsa. Igen, már nagyon nézegeti Farkas Dávidot, hogy hogyan tudna elmenni mellette. Már a 4. körben kim volt. Hát lehet, hogy valami történt vele akkor, amiért kiment ilyen hamar. Hát, hogy kapott valami büntetést, azt itt mi nem látjuk. És bújik is ki, de nem sikerül még szélárnyékból. Nem fértek el ketten a célegyenes után a balosba kigyorsításon. Ugye kérdezted Beast, hogy mi lehet Nyílnak ez a... Most hát nem is Beast te kérdezted, hanem Horcsa te kérdezted, hogy lehet, hogy Nyíl ilyen hátul van, hát nézd csak meg a gumiját. Tehát ő most kemény gumikkal rajtolt, és ez is lehet most a hátraesésének a hát magyarázata, közben megelőzte Bordász Szabolcsot. Igen.
Szabi nem hagyja annyiban, és kívülről próbált ráfordulni, Hát de ez nem egy volt kicsit... egy szép manőver. Nem, és akkor így ismételten négyen egymás mellett. Most aki még pluszba beleszól, itt a Kapiszta Sándor, most aki a 11. helyen van. Nyilván nagyon közel van, és Bordás Szabolcs is nagyon közel van. Én meg közben nem kiabálhatok, mert visszhangzok, tehát azért vagyok ilyen szolid. Na, akkor kaptál egy kis hangfogót most. Aki hiányolja a kiabálásomat, az azért van. És Bordás próbál beszúrni, de nem fér el Nyilas mellett. Jó, hát azért ez nem gátol meg téged, halljuk, tehát. Közben Kapisztának sikerült elmennie a 4-es mellett, vagy hát 3 autó mellett, konkrétan egy körön belül. Úgyhogy ez mindenképpen jó eredmény számára, de Nyilas László még mindig ott van, és ugye ő mindig potenciálisan veszélyes. Én viszont előre váltanék a 3. helyre, ugyanis Hami megérkezett Kovács Ádám mögé 3/10 hátrányban. És a köridőket nézem, hogy tulajdonképpen nem tűnik ez hibának, hanem egyszerűen Hami gyorsabb most az utóbbi 2-3 körben, mint Kovács Ádám. És Zsupi előnye is csökkent. Zsupanek Bence 1 másodperccel van Kovács Ádám előtt, és most Hammer Bálint pedig a 3. helyen 5/10-re van lemaradva Kovács Ádám mögött, úgyhogy az elején is kezd egy trió kialakulni. Közben látom, hogy 15. helyen pedig Matolcsi Gyula és Horváth Ferenc küzd. Akarunk olyat, hogy 2 látszódjon? Itt tehetjük, persze. Ne csak 3 hang legyen, hanem mellette még 2 kép is, hogy teljesen össze tudjuk zavarni a nézőket is. Legközelebb majd úgy csináljuk, hogy van, és ebben a pillanatban Horváth Ferenc elmegy Matolcsi Gyula mellett. Helyet cseréltek, most Matolcsi Gyula a 15. Itt pedig Zsupira megérkezett Kovács Ádám, előre menekül Kovács Ádám, és nagyon megérkezett az első helyér a csatában. Nagyon ott van. Közben meg Matolcsi Gyula vagy hát, na, nem szerezte vissza. Nem, Gyula egy kicsit hibázott. Igen, elfékezte. És megérkezik rá Farkas. Úgyhogy nem lehet neki nyugta. A 2 VCRC-s közre fogja. Vagy kicsikét Farkas is megnézte a füvet, hogy miből van gyártva az a fű. Közben pedig az élen vonat van. Most beálltak, ilyen fél másodperces távolságban vannak az élen az első 3. Zsupanak Bence, Kovács Ádám és Hammer Bálint. És hát ez még tartogathat számunkra izgalmas csatákat, tehát nézzünk oda a 12.-13. helyre, mert Bordás Szabolcs nagyon-nagyon-nagyon... Igen, most már csak 2 maradtak, Nyilas környékén a Bordás Szabolcs van mögötte. Nincs annyira támadó közelségben Bordás. Igen, valahogy úgy érzem, hogy nem nagyon tudják kihasználni egyelőre a versenyzők a féktávokat, nem nagyon. Nem azt mondom, hogy bátortalanok, mert azért némi tisztelet kell a pálya felé, hogy nem ugrálunk be minden féktávon egymás mellé, de olyan vonatozás van, tehát nagyjából mindenki megtalálta a párját abból a szempontból. Én viszont csak visszamegyek a dobogóért folytatott csatába, mert most már nagyon-nagyon 2/10 Hammer Bálint és Kovács Ádám között a különbség. Közben Nyilas és Bordás pedig utolérik Kapisztát, hogyha jól látom, úgyhogy ott meg egy trió lesz. Mindenképpen, hát nem tudom, hogy annak is betudható-e, én reménykedek benne, hogy a Kantár egy kicsit jobban meghúzásának is betudható ez, hogy nem annyira esnek be a versenyzőtársuk mellé, mert ugye most szigorítások voltak az ASZK-ban, ahogy ezt az előző futam előtti interjúban el is mondtam. Úgyhogy mindenképpen most már szigorúban fogjuk nézni az összes versenyzőnek a
Hát igen, és mozdulatait. abban a pillanatban egy baleset ott Igen, hátul. igen, a hátul egy baleset, azt mindjárt vissza Mindjárt is játszom. megnézzük. Tehát mi történt pontosan? Kivel volt a baleset? Bordás és nyilas volt, ugye? Igen. Ott van. Igen, hátul. És ráadásul még talán túl szűkre is vette Bordás, és megdobta a rázókról. Úgy van. Ezzel ő jelentősen veszített. Hát annyi a szerencséje, hogy a szárnyait nem vesztette el. De azon Pont kívül, hogy most beszéltem erről. mennyit sérült az autó, azt ugye nehéz megmondani. 50%-os törés van, ha jól tudom. Jók az információim? Igen, Negyedik. följebb vettük a törést, mindenképpen, hogy félelem járja át a versenyzők szívét, amikor beférnek valaki mellé, úgyhogy Uras most már óvatosabban. letolja Jecs Miklóst a pályáról, szó szerint. A gyorsabb sebességre kényszerítette az előtte közlekedőt, szerencsére egyenesben, tehát egyenesen mentek mind a ketten tovább. Jecs és Rudas is most már szerintem egy 4-5 kör óta így vonatoznak egymás mögött. Ugye a Melbourne-i pálya az nem híres arról, hogy túl sok előzés van rajta, a valódi Forma 1-ben sem. Azért a szimulátoros világban azért több előzés szokott lenni, de a pálya karakterisztikája annyira nem engedi. Na meg most azt. Rudas most kibújik, de jobbos jön. Itt ő lesz a rosszabbik pozícióban, de sikerül körbeautóznia. Rudas István a 4. helyen van ezzel, és 5. helyre esik vissza Jecs Miklós. Na, egy előzés, egy szép előzés, nagyon szépen kivitelezett előzés volt a külső ívről. Azért Rudasnak Klasszikus Forma 1-es előzés volt, tehát nem És értek úgy látom, össze hogy az Jecs is autó. a keményebbik keverékkel van kint a pályán. Igen, és hát ugye a Rudas Istvánnak nem lehet ismeretlen ez a modifikáció, mert hát ugye az eredeti F1 RFT-s ligában is, ha jól emlékszem, akkor versenyzett ezzel, ott segítségek nélkül ugyebár, úgyhogy mindenképpen egy jó pont ez számára. És aki viszont megunta azt, hogy a második helyen autózik, az Kovács Ádám. Nagyon-nagyon elkezdte támadni Zsupanek Bencét, aminek következtében lassulnak és Hami is megérkezik rájuk, pedig úgy tűnt, hogy picit meglóg Kovács Ádám, és van egy kis ideje. Bár mondjuk még van egy kis ideje támadni Zsupit, amíg Hami odaér mögéjük. És aztán... Hát a másik meg, hogy kérdés, hogy milyen gumival, és hogyan az is előfordulhat, hogy lassan box látogatások fognak elkezdődni. Igen, ez Vagy most... még ez korai lenne? Na, Kovács Ádámnak sikerül elmenni, egymás mellett veszik most már a harmadik kanyart Zsupival, nagyon szép volt. Nagyon szép volt, szinte kocmentesen oldották meg a dolgot, és most már teljesen hárman vannak. Bárki lehet az első pillanatok alatt. Hát erről beszéltem, hogy ők hárman nagyon, nagyon jól ismerik egymást, és rengeteget versenyeznek együtt, úgyhogy ők azért nem fognak balesetezni. Tehát ezt így előre kimerem jelenteni, hogy ők nem nagyon fognak balesetet csinálni itt a futamon. És nagyon szépen egymáson vannak. Ugye Kovács Ádám a Memphis teamnek volt a versenyzője egészen az első futam előttig, mert akkor hát... Leszerződött a másik csapathoz. Leszerződtette Ruzsa János, ugye, akinek megüresedett mind a két pozíciója, ülése. Úgyhogy leszerződtette őt is és Bordás Szabolcsot is, és hát mindenképpen egy jó szerződtetés volt ez, mert hát ugye vezetik a bajnokságot. Igen, egy ütőképes csapatot sikerült így neki összeállítania. Viszont ahogy nézem, a célegyenesben nem nagyon tudja megtámadni Zsupit, mert az egyenes végére nem tud odaérni. Szélárnyék ide, szélárnyék oda.
Hát most Rudas Istvántól, ja, bocsánat, csak Rudas Istvántól próbál hát így ötletet meríteni, mert ugye Rudas egy húterzt meg tudott előzni abban a kanyarban, hogy kívülről próbálta, hát most Kovács Ádám is ezt próbálta, de hát Zsupanek Bence úgy tűnik, hogy nehezebb Nem ugyanaz a, dolog. nem ugyanaz a tészta. Nem hiába van az első helyen, és a másik hútászas idézőjelben csak a 5. helyen. Az is egy jó eredmény azért a 22 indulóból. Szépen tartja Zsupi a... Közben azt nézem, hogy egy picit elfelejtkeztünk Nyilas Lászlóról, és 17. helyen van, 1000%, hogy volt kint a boxban, mert ennyit nem veszíthetett, csak úgy, hogy volt már a boxban. Hát még a kemény keverék, vagy nem tudom, hogy váltani fog-e a replayben. Nem vált. Nézed. Azt így Nem vált. meg. Bordás Szabolcs és Matolcs De Gyula között gumi látok típus valamit. sem tudnak változtatni, nem? Hát ugye gumitípust változtathatnak ugye a lágyról a keményre, de ugye a megjelenése a guminak nem értem. fog változni. Kis érdekesség, 5000 volt Kovács Ádám és Zsupanek Bence között a különbség. Viszonybizony megindultak a boxolások, mert úgy látom, hogy Gyergye Norbert a 6. helyről is kiállt. 12., 13. Na és most Kovács Ádám... Nem. Bocsánat, hogy a szabadba vágtam. Picit kiabáljak már. Jóváljál, szabad. Közben egyébként nyugisan közvetítjük, mint hogyha egy 24 órás futamot közvetítenénk, és itt vérre menő csata folyik, nem is akármilyen helyen. Ez az első helyért folyik a 3 versenyző között, mi meg tök nyugisan elbeszélgetünk itt. Hát ugye a 24 órás futamhoz hasonlóan itt is 3 kommentátor van, tehát a hely szelleme közben. Kovács Ádám bebújik, és az a belső ív lesz. Ez a belső ív lesz, és így meg fogja tudni fogni Zsupit, de utána meg ő lesz a belső íven. És nem, de Zsupi kipörög! És a nevető harmadik, Hammer Bálint. És ha jól láttam, akkor nem is Kovács Ádám lökte meg, hanem Zsupanek Bence gyorsított ki úgy, hogy nem tudta abszolválni ezt egy kipörgés nélkül, ezt a kigyorsítást. Nekem előszörre úgy tűnt, nem tudom, hogy a lassításban majd mi lesz. Picit összeértek a két kanyar között az S kombinációban. A rázókő. Ezt a rázókő adta. A kijárati kanyarban, a jobbosban bent a belső rázókőre nagyon rátett az autót, és jön is ki Zsupi a boxba, így úgy döntött, hogy akkor itt az ideje a 13. körben kerékcserének. Viszont így Hami lett. Biztos kicsit elmosolyodott ott a bukósisak alatt Hami, hogy na, jól elintézték egymást. Lehet az élen. De azért Kovács Ádám nem maradt le. Igen, tehát ő nem az a fajta, aki, hogyha nyakába kap egy Kovács Ádámot, akkor mosolyog. Tehát lehet, hogy most örül magában az első helyének, de én nem örülnék a helyében, hogyha ott van mögöttem egy Kovács Ádám. Tehát az mindenképp, semmiképpen sem egy szívderítő látvány. És Zsupi pedig a 9. helyre jött vissza, Gergye Norbert és Györfi József mögé, a 8., 7., 8. helyen ők csatáznak egymással. Hát Gergye Norbertet is többet hallottuk a nevét az előző szezonban, mint most, de reméljük majd egy picit. Na, és sikerül az a 7. hely, sikerül Norbinak a 7. hely Györfi József ellenében. Mennyivel másabb ez a mód, mint a tavalyi szezonban vezetett mód? Hát teljesen. Hát igen, tehát ahogy Horsa is mondta, teljesen más, tehát ez egy teljesen másik modifikáció. Ugye a Formula Hungary az teljes mértékben arra ment rá, hogy egy kisebb kategória, azzal izgalmas csatákat menjünk, és hát a fizika is nem realisztikus, tehát azt hiszem a VSR-esek csinálták meg, közben Györfi József a 8. helyről jön a box utcába. Tehát nem egy realisztikus mód, ez viszont egy teljes mértékben realisztikus mód, tehát ez ugye a valóságban is van, ez az F1 RFT 2010-es módja, és
Hát teljesen más kategória, sokkal erősebb motorokkal, sokkal másabb vezetni, én azt gondolom, és nehezebb, mint a Formula Hungary, bár hogyha ott a Formula Hungary-ban kikapcsoljuk a segítségeket, akkor az is meggyűlik a baja egy-két embernek egy-két kanyarban a modifikációval, de ezt mindenképpen sokkal nehezebb vezetni. Csak azért kérdeztem, tehát lehet, hogy a nézőink azt hiszik, hogy én ilyen szőkenőset kérdeztem vörös hajjal, de csak azért kérdeztem, hogy fordulhat, hogy van, aki még nem szokott hozzá ehhez a modhoz. Közben És viszont azért a gyengélkedik. 13. helyért folyik hatalmas csata. Balog Imre előzte meg Farkas Dávidot. Folytasd. Nem, éppen pont befejeztem, közben azt mondtam, hogy Rudas István is kiállt, tehát elindultak a kiállások, itt bőven lesz, aki 2 kiállás vagy 3 kiállással fog versenyezni, 14. körben vagyunk, legalábbis annyit teljesítettek a versenyzők, a 15-et rólják, és hát már egy jó pár versenyzőt láttam, hogy... Igen, többek között Hammer Bálint is kim volt, Kovács Ádám is kim volt a boxban, és hogyha minden igaz, most Jecs Miklós vezet, és ő még nem volt a boxban. Viszont Hammer Bálint Kovács Benjamint is látom, hogy most állt ki 8. helyről. És úgy tűnik, hogy Hammer Bálint a box kiállással nyert, mert ugyebár sokkal előrébb van, mint Kovács Ádám a box kiállás előtt, vagyis hát sokkal jobban rajta volt Kovács Ádám Hammer Bálinton a box kiállást megelőzően, mint most. Úgyhogy hát most már mosolyog a sisak alatt. Azt lehet mondani. Most már mosolyog. Ami izgalom az az, hogy Matolcsi Gyula autóját láttam megállni, de ez az autó csak megállt ott a kigyorsításon. Egyszer csak nem gyorsul. Igen. 12. helyen volt Matolcsi Gyula, és már nem is fogja Érdekes. Érdekesen állt meg az autó. Éppen pont ki tudják kerülni a srácok. Nem tudom, mi történhetett vele. Nem tudom, hogy mi történhetett vele. Feladta a motor. Hát de ezeket a motorokat nem ilyen rövid időre tervezik. Ja, hát azért ennél egy picivel többet ki kellene bírni, igen. Hát az is megeshet, hogy elfelejtette átállítani az időmérő utáni beállítást, ugye a hűtőnek a méretét. Az is megeshet a pakliban, a legjobbakkal is előfordul, hogy az időmérőt követően elfelejtik átállítani a hűtőméretet. 1.29.25-öt, 2.50-et ment Hammer Bálint, és 1.29.2.90-et Kovács Ádám. Ők begyújtották a rakétákat, ők vannak ketten, akik 1.30-as köridő alatt mennek. Utánuk még Gergye Norbert van 1.30-150-nel a legközelebb köridőben, de Norbi csak az 5. helyen van jelen pillanatban. És Zsupi is, hát Zsupi majdnem 1.31-es köröket megy. Most egy picit szétszakadt a mezőny. Látom közben a Hát azért ott a táblázaton. 12-11. helyen, ott a hátsó régióban azért itt folyamatosan van. Nyilas is most kezd újra felzárkózni, nem tudom, ő volt? Ő volt boxban. Volt boxban, igen volt. De valószínűleg már többször ment, hát 14. hely az azért nem. Nem, az elején állt ki, amikor még nagyon egyben volt a mezőny. És akkor hát hátra esett nagyon. Tehát a 19. helyre esett hátra a box kiállását követően. Ha jól tudom, hogyha jól emlékszem. emlékszem. Hogy a körideje alapján 1.31-7-et megy, olyan 3-4 helyet még előrébb kellene ugrania, és hogy ha jól látom, Jecs Miklós most van a boxban. Kíváncsi vagyok, hogy hova fog visszajönni Rudas Istvánhoz képest. Hát... mögé. Még Gergye Norbi mögé jött vissza az 5. helyre. Hát akkor ezzel nem hogy nyert, hanem még Ezzel veszített is egy vesztek. pozíciót. Igen, de én most néztem az ő körét, jó pár helyen elfékezte magát, valószínű, hogy még nem volt elég meleg a gumia. És... Hát ez most, hogy kijönne, igazából azt nézem, hogy a Rudas István is bement 1.30-as köridők alá
az új gumikkal, egy pedig a régi gumival bőven 1.30 felett, majdnem 1.31-es köröket futott már körök óta. Tehát azért az a gumi az már kezdte megadni magát. Közben szerintem Zsupanek Bencének valami történhetett az autójával ott azzal a rázókővel, mert ahogy nézem a köridejeit, hát most nem a leggyorsabbak. Igen, 1.31.4. Nagyon csúszkál. Valami nem tökéletes nála. Nem tudom, hogy így hogy fog tudni fölzárkózni a dobogó bármelyik fokára is. Mert ahogy nézem, az első 3 helyen autózók azok most 1.20 tepét mennek. Jobbos kanyarokkal, mint hogyha baja lenne ennek az autónak. Most már a második jobbos kanyar volt, ahol kicsúszott. Egy kicsit széles lett a kigyorsítás. Igen, ahogy látom itt az egyenesben, folyamatosan ellenkormányoznia kell, tehát... Valószínű, hogy sérült az autója attól a rázóköves esettől. Hát ezek az autók nem arra vannak kitalálva, hogy annyira megtámadjuk a rázóköveket. Hát főleg 50%-os törésnél. Na de Nyilas László megérkezett a hátulról az első WCRC-s mögé. Nevezetesen Horváth Ferenc mögé, nem? Nem, Farkas Dávid mögé. 50-50% volt az esély, hogy eltalálod, hogy melyik pilótádról van szó. Igen. Teljesen két Borcsa, de gonosz vagy. Két egyforma festésű autó. No, meglátjuk, hogy És közben nem sikerült az első Farkas támadás Nyilnak. mellett elmennie könnyedén és gyorsan. Sőt, mondhatni meg is járta. Inkább bukott vele. Ugye az autó nem úgy viselkedik szélárnyékban, mint a nélkül. Tehát ezt járta meg most, ugyanazt a féktávot próbálta megcsinálni Nyilas az első kanyarban, mint szélárnyék nélkül. És hát azt nem szereti az autó, tehát akkor annak sóderágya vége. Az élen pedig még ismételten 1 másodperc lett Kovács Ádám és Hammer Bálint között. Az előbben ilyen egy félkör elejéig közelített Ádám Hamira. Ilyen 7-8 volt közöttük a különbség, de most újra 1 másodperc. Úgyhogy stabilizálódik a kerékcsere után létrejött távolság kettőjük között. És Jes Miklós se tud Gergye Norberttel mit kezdeni. Igen. Őt most a legutóbbi körében 5 tizeddel lassabb is volt. Ahogy nézem, egyetlen egy ember nincs a helyén, az Nyilas László, és egy kör alatt újra utolérte Farkas Dávidot. Elolvassa a Farkas 23 feliratot, és kívülről hagy csak neki helyet Farkas, és ez így nem sikerült. Na de most közelebb tudott maradni, okosabb volt, nem szélárnyékból fékezett. Itt viszont nem tud rövidebb féktávot venni. Farkas nagyon jól védekezik, ezt már én is tapasztaltam az egyik tesztfutam folyamán, amikor legalább 5 vagy 6 körre hát így beragadtam Farkas mögé. Pedig ott Koreában én voltam, én úgy gondolom, hogy én voltam a gyorsabb ott a pályán, de nagyon-nagyon szépen kivédekezte. Aztán végül sikerült elmennem mellette, de az is hát hihetetlen nagy precizitást kellett latba vetnem, hogy Farkas mellett elmenjek. Igen, amúgy Farkas egy rutinos versenyző, nem túlzottan gyors versenyző, viszont el tudja terelgetni ezt az autót a pályán, és hát ember legyen a talpán, aki el tud mellette menni. Kivéve akkor, hogyha ugye egy jóval erősebb autó van az ellenfél alatt, mert akkor nem sok mindent tud ellene kezdeni, de most itt igazából két autó az tulajdonképpen egyforma. És nem mellesleg, bár nem vettük fel a csapatrádiókat, folyamatosan kapta az utasítást tőled, hogy belső ív, figyelj a belső ívre, figyelj, és most is látszik, hogy teljesen behúzódik az egyenesbe a belső ívre, és aztán amennyire csak lehet kiteszi az autót, hogy éppen még ütközés határon maradjon csak hely Nyilasnak. Szépen csinálják. 8000 volt a Hát az semmi. közöttük a különbség.
Az egy Hát erre hangyahajszálnyi. Hát igen, de azért erre amúgy kíváncsi lennék, hogy közben a futam alatt a csapatrádió mi zajlik, úgyhogy Beast, nálatok ilyenkor mi zajlott? Hát Farkas az egy nyugodt pilóta, úgyhogy De most nála olyan ilyenkor, lenyíl. Igen. ilyenkor Akkor az is, van, amikor hogy a hátsó kerekében benne van az mögöttelévőnek az első szám. ilyenkor azt az utasítást adtam neki végig, hogy próbálja meg levédeni a belső íveket, hogy ne tudjon oda beférni. Aztán amikor már látja az ember, hogy biztos, hogy nem fogja tudni tartani, akkor inkább azt mondom, hogy engedje el. Felesleges utána tovább, tehát hogyha nem tudja szabályosan valaki maga mögött tartani a versenyzőt, akkor már felesleges tovább erőlködni. Farkast azt mondjuk most nyugtatgatni kellett, mert a sok laggoló versenyző egy picikét felidegesítette. Nem nagyon tudta jól lereagálni ezeket a előtte-mögötte laggoló autókat, és egy picit sérült is az autója. Úgyhogy de azt hiszem, ekkora már megnyugodott. Közben viszont az első helyre váltott a kép, ugyanis Kovács Ádám 7/10-re közelítette meg Hammer Bálintot. Na most kezd el Kovács Ádám támadni, szerintem legalábbis. Igen, volt 3/10-del volt gyorsabb Kovács. Hami egy picit hibázott, igen, Hami hibázott, és Kovács Ádámnak szerintem ez nagy lélekjelenlét volt, hogy így meg tudta fogni, gyakorlatilag satúznia kellett. És azt veszem észre, hogy szerintem nem is Ádám gyorsult be, hanem Hami lassult. Hami lassult be. A köridejéből legalábbis ez látszik. Igen, egyetlen egy ember van, aki most 1:30 alatti köridőket, vagyis hát most a hiba miatt nem, de eddig 1:30 alatt volt az utóbbi körben, az Kovács Ádám volt, úgyhogy nagyon megérkezett Hamira. Na, újabb izgalom itt az élmezőnyben. Sajnos Zsupi innen kiszállt, és úgy néz ki, hogy az a 6. hely az állandósul Zsupinak, 32 feles köröket megy, előtte mindenki 30-as köröket tud, tehát az 5. helyen bezárólag mindenki 30-as kör tud menni. Ezért mondtam én, hogy valószínű, hogy sérült ott az autója, mert nem tudja kiautózni rendesen, ami benne lenne az autóba. Hát nem tudom, én még egy kicsit odaváltok, mert ott megint támadási közelségben van Nyia. Azt a mindenit. Egyébként ez egy csodálatos dolog, tehát ez a 12-13. hely. PCLC másik versenyzője Horváth Ferenc alias Franki most ment ki a boxba. Akkor Farkas még egy kört biztos kimarad. Viszont most nem védte le a belső ívet. De nem is volt olyan közel hozzányúlás. Azt akartam mondani, hogy azért ez a 12.-13. hely, tehát hogy nem is azt mondom, hogy a középmezőny, hanem inkább a vége a mezőnynek, és még itt is milyen szép csatákat láthatunk. Azért sok helyen jellemző az, hogy itt már inkább ilyen bodycheckkel intézik el egymást a versenyzők, még hogyha a pályán is maradnak. Nagyon szépen küzdenek. Azért két rutinos versenyzőről beszélünk, tehát... Igen. Egyikőjük sem ma kezdte a szimulátoros pályafutását. Én nem tudom, én Farkast 3,5-4 éve ismerem, ő azóta szimulátorozik, tehát Forma 1-ben is versenyzett, illetve nálunk és mögöttük is körök óta zajlik ám Bordás Szabolcs és Kapiszta Sándor. Bizonyám. Hát annak ellenére, hogy ők nem 1.29-es köröket mennek, csak 1.32-eseket, azért ők is szépen csatáznak, és ez a 14.-13. helyen Kapiszta és Bordás Szabolcs viszont lopják a távolságot, és jönnek föl a... Igen, mert most ebből a 4-esből akárhogy is dicsérjük, Farkas a leglassabb. És Farkas megy ki a boxba. Megy is ki a boxba, na akkor Nyilasnak most kell oda nyomnia. Hát addig megtartotta Nyilast maga mögött, amíg a boxba kiment. Épp volt. Na meglátjuk, hogy mi történik. Most megtártosodik a Nyilas. És a 8.-9. helyen Kovács Benjamin és Györfi, akik most közel vannak még egymáshoz. Bár mondjuk most már nem annyira. És az élen Kovács Ádám ismételten 1 másodpercre van Hamitól, és most viszont Ádám lassult be. Tehát Hami tartotta azt az 1.30-0-ás kört, sőt Hami most 1.30 alá ment megint.
Ezt a valós Forma 1-ben is láttuk, hogy megmutatják a mögötte autózónak, hogy ilyen kört is tudok, úgyhogy nem nagyon próbálkozzál. Igen, hát ezt a bajnokságot Valami is történt mindenki... Kovács Ádámmal. Valami történt Kovács Ádámmal, ugyanis 1,3 másodperc lett gyakorlatilag a célegyenes alatt a különbség Hami és Kovács Ádám között. Nem hiszem, hogy feladta volna ilyen korán a küzdelmet. Hát, vagy inkább a box kiállásra próbál rámenni, hogy majd a box kiállás alatt megelőzi, és inkább nem fogyasztja a gumiait, mert ugye itt a valódi, itt a szimulátoros világban is azért jobban kopik a gumi, hogyha az ember szélárnyékban autózik folyamatosan. Nem látszik Közben különösebb hiba. Nem láttam semmi olyat, most megnéztem a visszajátszást, hogy történt-e valami olyasmi Kovács Ádámmal, amitől... Közben 3 sárga autó a képen, Rudas István a harmadik, és utána pedig a 2 WCRC-st körözte le, így 3 sárga-fekete. Nagyon, nagyon kedvelt szín lett ez a sárga most ebben az ASK Igen, szezonban. három csapat is felvette ezt a színt, ugye az M&M's csapat, a WCRC csapat és a Happy Band is ezt a színt választotta. Hát a WCRT és a Happy Band az annyira össze lehet őket keverni, hogy valami hihetetlen. Nagyon hasonló a két festés. Most itt Gergye Norvi van a Happy Bandtől, úgyhogy nem tudom, hogy meg tudjuk-e mutatni, hogy mennyire egyező a két kocsinak a festése. Itt van Gergye Norbert, aki mindig tévé a feje mögött. Tulajdonképpen még ez a sárga árnyalat is ugyanaz, és akkor mindjárt átlépek egy WCRC-es autóra, igen. A sárgának még az árnyalata is ugyanaz talán. És még a fekete, ahol van a fekete, az is ugyanaz, közben Farkas hibázik a 15. helyen. És hát az ő oldal, hát ilyen fúvókája is megsérült. Viszont a 11-12. helyen Kapiszta Sándor és Bordás Szabolcs folytatják. Ők még most nem mentek ki a boxba, és Bordás Szabolcs bújik is ki, na a féktávon kívül lesz, de körbe tudja autózni. És itt szépen meg is lehet védeni ebbe a lassú kombinációba a balosra. Az ívet is sikerült is. Bordás Szabolcs körök óta tartó csata után. Most jelenleg a 11. helyen van. Hát ugye Kapiszta Sanyival együtt teszteltem erre a futamra az utolsó 2 órában. És hát nem sikerült valami jó beállításokat összehozni nekünk. És hát ugye nagyon jó barátság övez a Dunafer Racing Team csapatvezetőjével, Bujka Árpáddal, úgyhogy én az ő TS szobájukban voltam. De hát nem nagyon sikerült Kapiszta Sándornak összekaparni azt a beállítást, ami szükséges ehhez a futamhoz. Ennek ellenére nagyon szépen tartja szerintem ezt a 12. helyet. Sőt, eddig a 11. helyet védekezte folyamatosan. Szerintem Szabolcs nem nagyon örült ennek, mert nagyon sokáig tartotta azt a 11. helyet. Igen, és ugye a Monster Racing Team tele van fejlesztéssel is, úgyhogy a Dunafernek meg nincs egy se, úgyhogy ez mindenképpen egy pluszpont Kapiszta Sándor javára. Nyilas Lászlónak viszont egy mínuszpont az, hogy ő csak a 13. helyen van. Adok neki egy mínuszpontot, -1-et. Jó, hát... Hadd kérdezzem meg, hogy ugye nézegettem a honlapot, és egy pár csapatnál mínuszértékű kreditet láttam. Ők akkor most ugye nem is tudnak fejleszteni. Tehát, hogy negatívba ment a kreditértékük, amit ugye tudjuk, hogy azért Bocsánat, de Györfi egy nekik. beugrós előzéssel próbálkozik Kovács Benjaminnak. A 9. helyen van Györfi jelen pillanatban, és nagyon-nagyon megérkezett, és folyamatosan tolja le a kigyorsításon Benjamint. Aztán egyszer csak föladja, ez most egy furcsa
a hátsó Hát egyenesben. majd lehet, hogy most itt a hosszú télegyenesben. Igen, csak ugye nincs benne ebbe a modba a DRS és a KS, tehát ezek az egyenesek annyira nem hoznak előnyt. Na szóval, hogy visszatérve, mert úgy látom, hogy közben csak nem történik meg ez az előzés, de hát Pedig én úgy ez ilyen, ráizgultam. ez ilyen. Tehát akik mínusz- mínuszba igen. mentek csapatok, azok ugye tudjuk azért mentek mínuszba, mert ugye a pilótákért, akiket szerződtettek, azokért ugye fizetni kellett, a tavalyi összegyűjtött kreditértékeket használhatták fel a csapatok, illetve kérhettek a szövetségtől úgymond kölcsön kreditet. Ők tudnak-e most fejlesztést venni? Igen, tudnak fejlesztést venni, ezt használta ki a Golden Arrows is, ugye, akinek hát elég tetemes tartozása van a szövetség felé, mégis tudott egy gumifejlesztést megvenni. Ez úgy működik, hogy nulláról indult mindenki, aki mínuszban volt. Tehát akinek van tartozása a szövetség felé, az első futamon 0 kredittel indult el, és amennyi kreditet szerzett az első futamon, abból kellett letörlesztenie 3000 kreditet, vagy többet. Ezt a csapatfőnök határozhatja meg, hogy mennyit törleszt. Igen, és persze minimum értéket muszáj meghatároznunk, ez a 3000 kredit, tehát eddig senki nem jelezte, hogy mondjuk többet törlesztene. És ugye, hogyha összegyűjtött valaki annyi kreditet, hogy kifizet a törlesztést is, és még fejlesztést is tudott venni, akkor természetesen ez az opció megvan számukra. Hoppá, Györfi és Balog viszont egyszerre jönnek ki a boxba. Hát akkor ők viszont akadályozni fogják egymást. Na, ez egy csapattaktikai hiba. Na, vajon mennyit kell várni a Balognak? Kell várnia. Bizonyám. Hát ez Súlyos Balog másodpercek ez Balog Imrének. Közben úgy láttam, hogy Bordás Szabolcs és azt szerintem Hami. Hami az is kint első van a helyről boxban. kiállt, igen. Itt van Hammer Bálint, Rudas István is jön, Na, és Kovács megindultak a Ádám, második viszont már kiállások. volt neki, lemaradtunk a kiállásáról, ugyanis Kovács Ádám. Na nézzük, hol van Hami. Itt jön Hami, és Kovács Ádám. Hú, de nagyon szoros lett ez! És lendületből jön Kovács Ádám, Hami pedig még csak most jött ki a boxból. Na, felvette Hami a ritmust. Nagyon szűken közben lekörözés is van, nagyon szépen csinálták, egyelőre Kovács Ádám a második. Nagyon sokat hozott Ádám most Hamin. Az előző kiállásnál az volt a tendencia, hogy Hami hozott Kovács Ádámon, hát ez most fordítva sem. Igen, ez most fordítva. De nem tudja támadni, nagyon erős tempót diktál Hammer Bálint. Igen, ott az első kanyarban tudta csak megtámadni, az első erős féktávon, de ott lekörözés is volt. Most viszont követő üzemmódra váltott egyelőre. És picit csúszkál az autó. Nagyon erőlteti Kovács Ádám, érzi, hogy most kellene valamit megfogni. Látom közben búj oda. Igen, azt néztem meg, hogy a két csapat között mi az, ami különbség lehet. Hiány jobban a fejlesztésekben, hogy esetleg az... Nem kell mondanom, hogy a Goldennek csak egy gumifejlesztése van. Most Hami áll egy picit jobban csapattaktika szempontjából, ugyanis nyílt kezdik lekörözni, hogyha esetleg lenne Hami és Kovács Ádám között egy picike kis hely, ahol egy kanyar elejéig nyílt, persze a szabályosság határain belül. Persze, tehát Bordás Szabolcs sem akadályozta Hamit, tehát Nem, akkor igen. ennek fejében nyilas se akadályozza. De nem is férne be most Kovácsot. kettőjük közé, hogyha jól látom, mert nagyon közel van. No, de még milyen közel? Egy pillanatot nem akart veszíteni, úgyhogy... Az nagyon közel volt, szerintem hirtelen azt hittek, Ádám, hogy kettős látása van. Igen. Hirtelen két piros autó. Tényleg nagyon sportszerű volt, ugye már egyből félreáll, teljesen kiállt az évről mind a kettőjük elő. Hát 3-10 most már 2 kör óta, viszont ami változás van egy picit az, hogy az nem. Jecs Miklós kiment a boxba?
Nekem még a 4. helyen van Jecs Nekem is a Miklós. 4. helyen van. Jecs Miklós Az közel előbb még van ott is Rudas 3 Istvánhoz. tizedet láttam az előbb ott. Most 9 tizedre nőtt a különbség, de most talán Hami és Kovács Ádám között is nőtt a különbség. Úgyhogy jól látom. Most egy picit megint szétszóródott a mezőny a második, vagy valakinek a sokadik kiállása után. Van akinek csak az első, ha jól látom, akkor... Nem? Hogy? Amíg Beast bújja a táblázatokat, addig Kovács Ádám nagyon... De, látszik is, hogy nagyon erőlteti. Nem először megy ki a fűre a kigyorsításokon, teljesen amennyire csak lehet szélesen veszi a pályát. Néha már ez egy picit lehet, hogy hátráltatja is. Hát most belead apai anyait, ugye? Igen, csak az előző nagyon futamot erőlteti. megnyerte. Az előző futamot megnyerte, ezáltal hát vezeti a bajnokságot. Most, hogyha ez lenne a befutó, akkor is vezetné a bajnokságot, mert ugye az előző futamon Hami fék problémákkal küzdött, így nem férhetett fel a dobogóra. De mindenképpen hát jobb az első hely, mint a második hely. De a pontrendszerben nincs akkora különbség, mint a mostani valódi Forma 1-ben, mert ugye visszaállítottuk az eredeti Formula 1-es pontrendszert, ezt a 10-8-6-5-4-3-2-1-es pontrendszert, ezzel is hát egy kicsit izgalmasabbá téve a bajnokságot, mert azt vettük észre, hogy a másik pontrendszerrel, amit most használnak, Bernie Ecclestonék, azzal nem volt annyira izgalmas a bajnokság. Lehet, hogy a Forma 1-et izgalmasabbá teszi, itt nálunk az azban nem ezt tapasztaltuk. Viszont közben a 11-12. helyen is ugyanez a sorrend. Nyilas és Bordás Szabolcs. Piros-fekete. Hát ugyanaz a Páros táncot sorminta, járnak. tehát igen. Kovács Ádám viszont 1 másodperc közeli különbségre van most már Hamitól. Bordás Szabolcs még per pillanat az előtt támadt a Nyilas, de Nyilas is pillanatok alatt elnyúlt. Biztos szóltak a csapatvezetők, hogy na most a piros autók oda tekerhetnek mindent. Ugye a Golden Arrows-ról annyit, hogy 2 olyan pilóta ült ebbe az autóba, akik végig dominálták az előző szezont. Hát kérdés nem volt már az első 4 futam után is, hogy ők közülük fog kijönni az egyéni bajnoki cím sorsa, úgyhogy én arra számítottam személy szerint, hogy a Golden Arrows-nak nagyon nagy lesz az előnye a többiekhez képest. Azért gondoltam, hogy Kovács Ádám azért odapörköl valamit, de azt nem gondoltam volna, hogy a Golden Arrows-t ennyire megszorongatják majd. Hát igazából ugye az első futamon gyakorlatilag setup beállítás volt, ugye mind a 2 versenyzőt érintette a Golden Arrows-nál a fék probléma. Kovács Ádám! Azt a mindenit. Elnézte ezt a... De hát még sikerült neki meg egyenesbe tartani az autót. Kicsit Már kiment a célegyenesben már nyíróba. kocolta is a falat, nem tudom, hogy Igen. mennyire sérül meg a felfüggesztés, vagy milyen hamar, de már az is veszélyes volt. Szerintem majd most kezdik megmutatni a Golden Arrows-osok így, hogy mit tudnak, mert azért Monzában Hami nem volt rossz helyen, ugye? Amíg a fék Hát problémái nem, addig, amíg a nem adódtak. fékkel nem gyűlt meg a problémája, addig nagyon jó helyen ment. Most viszont valószínű, hogy figyeltek rá különös gonddal. És a féktávon Hát viszont... főleg, hogy ugye Melbourne az nem egy fékgépos pálya, tehát az egy Monza elég fékgépos. Igen. Kovács Ádám mindent megtesz, már most a kicsit driftelve fordult rá a célegyenesre.
kanyar bejáraton kicsit megrántotta az autót, hogy túlkormányzottá váljon. Valószínű, hogy azért is volt két tizeddel gyorsabb az előző körben. Igen, most megint fél másodperc kettőjük között a különbség. Hát igen, most ők vannak legközelebb egymáshoz, mert a többiek azért eléggé elszakadtak. Úgy tűnik az utolsó 8 körre már nem annyira izgalmas futamot kapunk ide magunk elé. Azt nézem, hogy kettőjük közül ki melyik szektor van gyorsabb és lassabb, ugyanis ilyen szektorról szektorra változik kettőjük között a különbség. És úgy látom, hogy a középső szektort. Na, a másik párosnál van esemény. És mire ide kapcsoltam, addigra el is ment Bordás Szabolcs-Nyilas László mellett. Úgyhogy Nyilas a 12. helyre csúszott vissza. Ők is oda-vissza cserélgetik egymást, kerülgetik egymást. Na, itt viszont már megtörtént a helycsere. Megtörténik-e az élen a helycsere? Olyan hasonló-e a beállítása a két Golden Arrows-os autónak, csak esetleg Nyil nem tudja annyira kihasználni, mint Hami. Bár ugye a Monzában Haminak hamarabb el is fogyott a féke, amennyivel gyorsabb volt. Igen. Hamarabb el is fogyott a féke. Most viszont úgy néz ki, hogy Bordás Szabolcs elment Nyilas László mellett, és... Nyilas viszont... mondjam azt, hogy... oda is csapta a falnak is. Picit esik-bukik a pályán most hirtelen ebbe a két kanyarba. Egyiket sem sikerült neki tökéletesen bevennie. Nagyon lemaradt. Csúszkál az autó. Nem tud mit kezdeni a túlkormányzottsággal, van egy ilyen érzésem. Nem stabil ez az autó alatta. Hát megint technikai probléma? Nem, úgy néz ki, hogy megy. Most összeszedte magát. Lehet nem beszélgettek csapatrágyon, és kicsit megszúnnyadt. Amer Bálint pedig elhúzott 1,2-1,3 másodpercre elhúzott. És Kovács Ádám! Ó, mi történt? Második helyen. Megforgott. Na nézzük ezt visszajátszásból. És hát nem Rudas nagyon messze van. Na nézzük akkor visszajátszásból. Mi is történt Kovács Ádámmal? Nagyon erőlteti most már körök óta a féktávokat és a kigyorsításokat is, és elindult az autó hátulja féktávon. Hát bizony. Hát ezzel súlyos másodperceket vesztett így. Annyira, hogy abból a 8-10-ből 8,5 másodperc lett. Hát nem tudom, hát hogy elég lesz-e még. Van még 5 kör. 6 kör. Hát ezt 6 kör alatt 8 másodpercet nagyon-nagyon nehéz, mert ahhoz több mint 1 másodpercet kell hozni a Hamin, ami eddig sem ment neki. Nem, és ráadásul 1.30-as kör alatt megy Hami, 1.29.8-at fut, tehát most Hami most van a gyors szakaszában. Na hát túl sokat beszéltünk a futam alatt, pedig most nincs már a táblázatukban egy zöld mező sem, ami azt jelenti, hogy semmelyik versenyző nincs másodpercen belül a másikhoz képest. Hami így megnyugtató előnnyel 9 másodperccel vezet. Aki nem látta a futamot, csak a végeredményt nézi meg esetleg az időkülönbségeket. Ha ez lesz a vége. Igen, még ezt nem mondjuk ki, mert még bármi történhet. A technikai sportról. Hát ez most titokban azért előlegeztem meg Haminak, mert ugye a kommentátori átok ilyenkor, hát hogyha
rászállunk. Teljesen titokban, ha már így magunk között vagyunk. Igen. Hogyha így magunk között vagyunk természetesen. Gergye Norbertet említeném meg, hogyha már itt az izgalmakban hiány van, aki a 4. helyen ott is súlyog. Szerintem még egyel kevesebb szár volt, mint a boxban. Nem? Ő is 2-szer volt? Szerintem ő is 2-szer volt a boxban. Én nem azért mondom, hogy súnyog, hanem azért súnyog, mert ő semmilyen akcióban nem volt benne. És hát én nem láttam, hogy benne lett volna akármilyen akcióban is. És mégis ott van a 4. helyen. Ugyebár az előzete, tehát a monzai futamon sem alakított olyan túlságosan nagyot. Ha jól emlékszem, akkor ki is esett Gergye Norbert. És hát az előző szezonban is, hát persze természetesen sok futamon ott volt az élen, de nagyon sok futamot ki kellett hagynia, így a végső elszámolásban nem játszott szerepet. És most ez egy nagyon szép futam Gergye Norberttől, tehát senkitől nem zavartatva, 4. helyen zsebeli be a képzeletbeli pontokat, azért ne felejtsük el, hogy van még 5 kör hátra ebből a 43 körös futamból, de semmi nem utal arra, hogy akármi történne most velem. Előtte, mögötte sehol senki, most is csak lekörözött versenyzők vannak előtte. Győrfi Józsefet körözi most le ebben a pillanatban, aztán jön Nyilas László. És a másik meglepetés, számomra legalábbis meglepetés Gergye Norbin kívül. Hát Gergye Norbert azért nem akkora meglepetés, csak őt ugye nem láttuk képernyőn, és mégis ott van a 4. helyen. Viszont aki tényleg meglepetés, az Győrfi József, aki hát sok momentumát látom a mai futamon, de meg kell említenünk, hogy nagyon fair mozdulatok voltak azok a pillanatok, amiket én személy szerint láttam a mai futamából, és ez mindenképpen egy nagy előrelépés számára, mivel az előző szezon az arról szólt, hogy mindenki, hát hogy is mondjam, csak azt mondta, hogy Győrfi József nem fair, és ez most nagyon finoman fejeztem ki magam, de ahogy látom, fejlődik, és annak ellenére, hogy billentyűzettel kénytelen versenyezni, annak ellenére nagyon szép. És most csatába is kerülni lassan, amúgy. Úgy van, a 12. helyen, és hogy szabadat ne felejtsd, én közben megnéztem a táblázatot. Györfi József 4-szer volt kint a boxban. Hát ez meg még ráadásul még egy plusz... Hát az nagyon nagy pozitívum ahhoz képest, hogy Nyilas László hogy 2-szer volt. Úgy van. Négyszer látogatta meg a Box utcát. Ugye a hotlapon elfoglalt helye is a 14. És hogyha jól olvasom, akkor 1,6 másodperccel maradt csak le az élmenő Kovács Ádámtól. Ami mindenképpen jó eredmény, vagy hát számára jó eredmény, közben összeakaszkodik Nyilas Lászlóval, és hoppá! Előbb beszéltem a felségéről. Na jó van. Hát egy kis badlicsek. Hát ez szerintem most ilyen oda-vissza volt, mert a másik íven pedig nem nagyon maradt neki hely, bár itt ugye betonozott bukótér van, viszont Nyilast egy picit a fal felé toszigálta. Hát igen. Ez most nem lesz szépségdíjas ez az előzés, de azért megvan. Az a 11. hely. Igen, kíváncsi leszek, hogy ezt Nyilas László meg fogja óvni. Nem tudom. Majd kíváncsi leszek. Én azt gondolom, hogy holnap lesz majd bírói testületi ülés, hogyha érkezett beóvás, úgyhogy majd a kedves nézők, akit érdekel, az majd holnap láthatja majd a cikket. És a fejlesztésekről a patch is holnap fog napvilágot látni. Ugye a következő futam az most szombaton lesz, ez itt a reklám helye. Az aminek a közvetítése a szombatot követő szerda. Természetesen, igen. Menetrend szerint. És ugye egy új helyszínen, tehát az indiai pályán lesz majd megrendezve a szombati futam. Én már teszteltem rajta, nekem tetszik. Nekem kifejezetten tetszik az a pálya,
izgalmas csaták lesznek azon a versenyhelyszínen, én azt gondolom. Majd meglátjuk. Közben, hogyha jól látom, akkor már csak 3, vagy nem, 2 kör van már csak hátra Úgy van. a versenyből, és hát Hami nagyon magabiztosan vezeti igen, a maradt futamot. az a 9-10 másodperc kettőjük között, de szerintem Kovács Ádám sem akarja most már annyira kinyomni a szemét ennek az autónak, ugyanis Rudas István 20 másodpercre van mögötte, tehát Sok értelme nem lenne menekülnie neki, nem hogy, kell. Igen, ennyi hogy kör alatt jobban meg nem. nyomja. Kicsit pihentetheti most már az autókat. És hát aki legközelebb van, az Gergye Norbert van Rudas Istvánhoz, a 3. helyhez van közel Gergye Norbi. Nem tudom, hogy ez az 1 másodperc. Nagyon közel van, az előbb még 1 másodperc volt az előző mértponton. Most viszont itt vannak egymás mögött a célegyenesen. Na, lehet, hogy Gergye Norbi valami csatába keveredik a végén, csak mégis. 42. kört kezdtük meg. Hány körös is? 43. Akkor még ez is 1 kör. Ezt így kiszámoltam, ezt már ki tudom számolni. Ügyes vagy. Hát még jó, hogy nem mentél el matematikusnak. Bízva akar meg a kis buksiját. Megtörtént hova. De a matematikmári szakból az első fél évet elvégeztem. Másodikat már nem. Na hát itt azért az utolsó 2 körre egy csata alakul ki a dobogó alsó fokáért Gergye Norbert és Rudas István között. Két sárga autó. Ezek is sárgák, hihetetlen. Igen. A VCRC ad be egy újabb festést. Nem Amúgy beszéltem Admival, mert engem így hát sokként ért, hogy a Happy Band meg a VCRC majdnem azonos festést adott. Én beszéltem Admival, hogy kérjük meg őket, hogy más festést nyújtsanak be. Admi azt mondta, hogy A csapatok hogyha nem olyan saját joga. feltűnő, igen, tehát saját joga, nem olyan feltűnő, és hát a valódi Forma 1-ben a Toro Rossót meg a Red Bullt sem olyan egyszerű megkülönböztetni, úgyhogy legyen az ő gondjuk. Közben megkezdték az utolsó kört, és én úgy látom Gergye Norbi autójának mozgásából, hogy ő ezt nagyon-nagyon komolyan gondolja, Azt hogyha már nagyon-nagyon komolyan így gondolja. esett, hogy ide tudott érni. És azért a 3. helyért megpróbál harcba szállni, közben Hami lassan viszont befut, úgyhogy átváltunk rá. És az utolsó kanyarokban fogunk visszakapcsolódni erre a 3. helyért folyó csatába. Át is váltok Hammer Bálintra, aki kanyarodik rá a balos után a célegyenesre, és megnyeri a második futamot az ASK 4. szezonjában, ugye, hogyha jól tudom. Igen, és megy is a box utcákhoz közel, és örömünnep. Hammer Bálint, tehát az első, így a végelszámolásban azt mondhatjuk, hogy magabiztos 10 másodperces előnye. Második hely. Viszont Kovács Ádámnak. nagyon-nagyon küzdős volt ez az első hely Hami számára. Igen, a második helyen Kovács Ádám fut be, és akkor a 3. hely kérdéses még. Gergye Norbert és Rudas István. Na nézzük, a célegyenesre, kigyorsításra marad ez a dolog. Megcsúszik Norbi autója. Megcsúszott Norbi autója a balos után. Úgyhogy marad is a sorrend. Rudas István a 3., tehát 4. pedig Gergye Norbert. És nézzük Jecs Miklós, Nézzél ide, aki nézzél megállt. ide. Aki megállt és bevárja Zsupit. Odaadja neki a pontokat? Én Igen, úgy jár látom. az a motor. Jár a motor. tehát- 7. fokozatban még hozzá. 7. fokozatban, Hát ugye a 4000-es többiek fordulatszámnál. szerintem körhátrányban vannak, tehát ő azért tisztában van azzal, hogy nem mindenkit fog elengedni. Úgy van, megvárja a csapattársát. Itt jön Zsupanek Bence, aki a 6. hely helyett az 5. helyen fut be. Hát ez komoly csapatutasítás volt. 6. tehát Jecs Miklós, és a 7. helyen jön Deák Roland.
Ez is nagyon szép hely. 10. helyről rajtoltam. És a 8. helyen Kovács Benjamin. Ő is még körön belül van. Nem, ő már körön Ő már kívül. Körön kívül van. Ő már levezető. Ő már levezetőn van? Igen. Akkor az első hét volt körön belül, a többiek szépen befutottak. El is mondom a sorrendet, tehát első lett Hammer Bálint, második Kovács Ádám, harmadik Rudas István, negyedik Gergye Norbert, ötödik Zsupanek Bence, hatodik Jecs Miklós, hetedik Deák Roland, nyolcadik Kovács Benjamin, kilencedik Balog Imre, tizedik Bogdás Szabolcs, 11. Györfi József, 12. Nyilas László, 13. Horváth Ferenc, 14. Helyes Ádám, 15. Farkas Dávid, és akik nem tudták befejezni, az Kapiszta Sándor, Újka Árpád, Matolcsi Gyula, Rátkai János, Kovalcsik Tamás És Csicsári József, azt lemaradt a hangodból, de én kiegészítettem. Én mondtam szerintem, jó lehet. Mondtad, csak elhalkult közben a Oké. hangod. Ez volt tehát az ASK 4. szezonjának második futama, és szerintem hasonló izgalmak jönnek, és izgalmasabbá vált ezzel a bajnokság. Ugye Hammer Bálint most meg tudta nyerni a futamot Kovács Ádám előtt, aki az előző futamot nyerte meg, úgyhogy a bajnokság az teljesen nyílt maradt. Nem látszik egyik csapatról, egyik Csiszári. Nekem Csicsári van ide írva, kedves Hammer Bálint. Akkor nem jól van regisztrálva. De szerintem az a mosolygós fej az azt jelenti, hogy nevet. Ja, hogy én rosszat mondtam eleve? Jó van akkor. Hát az egyik kritikusunk megint megszólalt. Na hát ez volt tehát a futam, ami akartam elmondani, csak még elfelejtettem betölteni, az a heti műsor. Hát azt neked kell most betöltened, mert én nem tudom. Addig mondjátok, amit akarsz. Azt tudjuk, hogy szombaton következő helyszín. De a szombat az nagyon messze lesz még. Igen, tehát azt akartam mondani, hogy továbbra is nézze mindenki ezen a héten is a Simsport TV műsorát, ugyanis csütörtökön fél 7-től foci meccset láthatnak a kedves nézők, a PES Hungary Community-nek a futball mérkőzését. Harsányi László lesz a kommentátor, nagyon szédületes jó közvetítések szoktak lenni, illetve még mindig csütörtökön 7 óra 10-től az F1 RFT 2012 Pro bajnoksága jelentkezik Kínából. Szintén csütörtökön, ez a csütörtöki nap, ez nagyon-nagyon mozgalmas, 8 órától a Massim NF1B Abu Dhabiból, és akkor pénteken jövünk ismételten mi, a WCRC GT bajnoksága, és eddig látom a műsort a hétből. Tehát szeretettel várunk minden este mindenkit a Simsport TV műsora elé. Lesz mit nézni, sőt lesz válogatni való is, tehát mindenki megtalálja szerintem a kedvére a valót. Én elbúcsúzom. Nem csak te, mi is elbúcsúzunk. Mi is elbúcsúzunk. Sziasztok! Sziasztok! On my own, but I don't know why you hit the road, but you don't realize I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back. Cause I won't look back.
She told me it's not your fault, but you don't realize that I never wonder what's the truth in your eyes. There's a light that makes me blush. I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate, pull me back, 'cause I